Sziasztok! Folytatjuk a Mozaik OS operációs rendszer bemutatását. Az első lépések, első beállítások már megtörténtek az előző videókban. Most azt mutatjuk be, hogyan tudsz több felhasználói fiókot létrehozni, és egyáltalán miért jó, ha több felhasználói fiókod van. A felhasználói fiókok használatával még nagyobb biztonságot tudsz elérni, még kisebb esélyt adsz az alkalmazásoknak arra, hogy hozzáférjenek az adataidhoz. A felhasználói fiókok ugyanis nem képesek egymással kommunikálni, gyakorlatilag olyan, mintha külön készülékek lennének. Ahhoz, hogy felhasználói fiókokat tudj létrehozni, szükség van egy-két beállításra. Beállítások, rendszer, felhasználók. Létrehozunk egy új fiókot, miután a felhasználóváltást engedélyeztük. Az új fiókra váltunk, és itt látszik, hogy olyan, mintha egy új telefonhoz jutnánk. Minden beállítást előről kezdünk, ezt már egy korábbi videóban megmutattuk. Minden fiókból megérkeznek az értesítések a fő fiókba, vagyis az elsőbe, kivéve, ha úgy váltunk vissza a fő fiókra, hogy a munkamenet befejezése lehetőséget választjuk. Ezt megteheted úgy, hogy a bekapcsoló gombot hosszan megnyomva kiválasztod a munkamenet befejezése opciót, illetve a felhasználó választásnál is megtalálod ezt a lehetőséget. A főképernyőn két lefelé húzással az értesítési sávból tudsz eljutni a fiókokig. A képernyő alján megjelenik a fiók emblémája. Erre koppintva tudjuk a fiókokat kezelni, új fiókot létrehozni és váltani közöttük, illetve leállítani a munkamenetet. Ez a funkció leállít minden alkalmazást és folyamatot, amely az adott fiókon fut vagy zajlik, tehát kvázi leállítja a fiók működését. Ha simán csak felhasználót váltunk, akkor megérkeznek az értesítések a fő fiókba. A biztonságot tovább fokozhatod, ha vendégfiókot is beállítasz, ezt a fiókok kezelésénél teheted meg. A fő fiókból további beállítások is elérhetőek. A felhasználók kezelésénél rákoppintva a kiválasztott fiókra engedélyezheted a háttérben futást, illetve a hívások és SMS-ek fogadását. Készen vannak a fiókok, jöhet az alkalmazások letöltése. Itt van némi többletfeladat egy hagyományos telefonhoz képest, mert minden applikációnál meg tudod szabni, hogy mihez adsz engedélyt. Alapértelmezetként minden egyes applikáció egy konténerbe van bezárva. Nem lát semmit a telefonból. Meg fogja követelni az applikáció, hogy neki milyen engedélyekre van szüksége a normális működéshez, és ezeket az engedélyeket természetesen ezen a telefonon is meg kell adni, de sokszor olyan hozzáféréseket is megkövetelnek az alkalmazások, amelyekhez az égvilágon semmi közük. Emellett a hagyományos telefonokon az alkalmazások kommunikálnak egymással, és adatokat osztanak meg. Ez egy rendszeres, háttérben futó jelenség, erre viszont a Mozaik OS-en nincs lehetőségük. Az alkalmazások letöltésének két útja van. Vannak olyan alkalmazások, amelyek működéséhez nincs szükség a Google Play szolgáltatásokra. Az alternatív letöltési lehetőségek egyike az Aurora Store, ami a Mozaik Store-ból egy koppintással letölthető. Az Aurora Store lehetőséget kínál arra, hogy azokat az applikációkat telepítsük a telefonunkra, amiket egyébként a Google Play Store-on keresztül töltenénk le, pedig nélküle is működne. Nem mindig sikerül elsőre egy letöltés az Aurora technológiai megoldása miatt. Lehet, hogy egy alkalmazást többször meg kell próbálni letölteni. Ha sikerült, akkor derül ki, hogy az az alkalmazás hajlandó-e működni Google Play szolgáltatások nélkül is. Fontos, hogy az Aurora Store-ba mindig anonim jelentkez be. Az így letöltött applikációk egy úgynevezett konténerbe kerülnek, semmihez nem tudnak majd hozzáférni a telefonon, csak azokhoz a funkciókhoz, amelyekre a felhasználó engedélyt ad. A Mozaik OS alapbeállításként úgy működteti ezeket az alkalmazásokat, hogy azok nem tudnak adatokat tovább küldeni. Ha egy applikáció megköveteli a Google felhasználói fiókot, a Google Play Store nem csak egy alkalmazás áruházként működik, hanem az egész telefon irányítójává válhat. Saját beállításainkat felülbírálva megengedheti a különböző applikációknak, hogy egymással kommunikáljanak, és folyamatosan információkat kérhet az alkalmazásoktól, amiket továbbíthat is. A Mozaik OS-en viszont egy sandboxba, vagyis homokozóba van zárva a Google Play szolgáltatás, tehát kap egy játszóteret, és ezen belül azt csinál, amit akar, de nem lát ki belőle.
tehát az operációs rendszer alapjaihoz, a telefon mély tudásához nem fér hozzá. Meg tudjuk határozni, hogy a Sandboxnak milyen jogosultságokat adunk, és ezt nem tudja felülbírálni a Google Play Store. Átváltunk tehát a második fiókra, mert így a Google Play Store-ról letöltött alkalmazások nem férnek majd hozzá az első fiókban tárolt adatokhoz. A Mosaic Store-ból tehát letöltjük a Google Play Store-t, onnan pedig már hozzájuthatunk a további szükséges alkalmazásokhoz. És itt jön a képbe a felhasználói fiókok fontossága. Egy külön fiókban teljesen elszigetelhetjük ezeket az alkalmazásokat. Így például, ha a fő fiókomban telefonálok, használok üzenetküldő szolgáltatásokat, és mondjuk tárolom a családi fotókat, akkor a második fiókban lévő Google alkalmazások ezekhez az adatokhoz nem férnek majd hozzá. Az alkalmazások engedélykéréseit kétféleképpen kezelheted. Egyrészt gyors csempékkel tiltani lehet a mikrofon és kamera használatát, valamint a tartózkodási hely beazonosítását. Ez a beállítás minden telefonon lévő alkalmazásra vonatkozik majd, így például a mikrofon tiltásával telefonálásra sem lesz lehetőség. Jobb, hogyha az alkalmazásonkénti beállítás lehetőségét választod. Hosszan nyomva tartva az applikáció ikonját, majd az i betűre koppintva megjelenik az alkalmazás info. Itt egyenként meg lehet adni minden engedélyt, vagy éppen tiltást, hogy csak azok az elérések maradjanak aktívak, amelyekre valóban szüksége van az adott alkalmazásnak. Letilthatod akár a hálózati hozzáférést is. A beállítások, hálózat és internet, adatforgalom csökkentő bekapcsolásával a rendszer megakadályozza, hogy egyes alkalmazások a háttérben használják a mobilnetet. A korlátlan mobiladatcsomag beállításban lehet ellenőrizni és megadni, hogy mi az, ami még ebben a módban is tudja használni a háttérben a mobilnetet. Jobb fent a 3 pontra nyomva a rendszer megjelenítése gomb megjeleníti a rendszer alkalmazásokat is. Itt is célszerű kikapcsolni azokat, amelyekre nincs szükség. Az alkalmazások letöltésének tehát az előbb végigvett 2 módszere van. Ha ezeket az alapszabályokat betartod, sokkal nagyobb biztonságban lesznek a fotóid, a csevegéseid, a telefonbeszélgetéseid, használd tehát az Aurora Store-t, és tedd külön fiókba a Google applikációkat. És még egy tipp, érdemes szintén külön fiókba tenni az internetbankot és azokat az alkalmazásokat, amelyeken keresztül vásárolni lehet. Így ezek is el lesznek különítve a többi alkalmazástól. További tippekkel jövünk majd a következő videókban.